Halló, sziasztok, szép napot minden magyarnak határa innen és túl, ez itt a Bitcoin hírek szaszával. Azt mondja, hogy egy jó friss videóval már most hoztak ki egy-két napja, így szokás meggazdagodni az inflációból, úgyhogy tök praktikus. Azt mondja, hogy ez viszont hát erre szerintem nem lesz időm a Michael Saylor-os interjú lefordítására, amúgy is csak arról beszél, hogy a MicroStrategy miért jobb befektetés, mert hogy ők tudnak céges kötvényt is kiadni, meg tőkeáttétezni, meg hitelt felvenni, meg blablabla, hogy ezért jobb a spot Bitcoin ETF-eknél, meg mond azért még pár okos dolgot, de olyan rengeteg minden nem volt, hogy fél órát most erre szálljak, vagy 3-4-et, úgyhogy inkább jövök ezzel a Mark Mostos interjúval, szevatomi. Na nézzük is, mit hozott az emberünk, mikor 2 nappal ezelőtt. Infláció. Halljátok mindenhol, ugyebár mindenhol ezt látjátok, infláció, látjátok az inflációt. Itt van az infláció, látjuk az áruházakban, látjuk a benzinkutakon, látjuk az ingatlanárakban. És ellopja a vásárló értékünket, ugyebár, várjunk már, kell nyitni, ez sokszor kell majd hozzá 2000. rész. Azt mondja, hogy ott van ugyebár a lexikon. Szia, itt Tobi. És akkor jöjjünk is az elejétől, igen. Itt van ugyebár az infláció, hát főleg, vagy mindegy, mehetünk a sima inflációval is, ugye ez az alap. Hogy a hivatalosnak bemondanak valami 2%-ot, boltinak meg emelnek 5-öt, fizetésemelésnek meg adnak egyet, itt a vásárlóértékvesztés. De hát ez meg ugye már csak békeidőben van így egy év alatt, most 10 évnyit letoltak 3 év alatt az elmúlt évek cirkuszaiba. Jó, és akkor ellopják a vásárlóértékünket, itt van vásárlóértékvesztés 40% kb. És ezzel csökkentik a megélhetési szintünket ugyebár. De mi lenne, ha azt mondanám nektek, hogy van egy másik oldala is a történetnek? Ki lehet inkább használni az inflációt a saját előnyünkre? Hogy még gyorsabban építhessünk vagyont, és a pénzügyi függetlenséget minél hamarabb elérhessük. Szóval ebben a videóban el fogom magyarázni, hogy hogy van megcinkelve ugyebár a játék ellenünk, és hogy használják az inflációt szándékosan arra, hogy ellopják a vagyonunkat. De utána megnézzük azt is, hogy tudjuk a saját előnyünkre fordítani az inflációt. Konkrét példákkal, hogy meg is tudjátok érteni. És külön stratégiákkal, hogy tudjuk kihasználni a cinkelt játékukat a saját előnyünkre. Szóval mindenki maradjon, mert érdekes dolgok következnek. Üdvözlök mindenkit, ha újak vagytok a csatornán, akkor a nevem Mark Moss. És azért csinálom ezeket a videókat, hogy megváltoztassam a gondolkodásmódotokat a pénzzel kapcsolatban. Mert igen, szinte minden, amit tanítanak, ugyebár az mind hazugság. És halljuk folyamatosan az inflációt, az infláció az rossz, az infláció ellopja a vagyonunkat, amit ezt is csinálja, egyértelmű, hogy erre van kitalálva az infláció. De hogy megértsük ezt, kétféle oldalról, szemszögből nézzük meg. Gyorsan. Első körben a játék meg van cinkelve, ugyebár. Egy pár napja tettem fel az Instagramomra ezt a kiírást, és akkor ebbe az van, hogy minden sikertelen ember, akit ismerek, úgy hiszi, hogy a játék meg van cinkelve, vagy meg van bundázva, ugyebár. És minden sikeres ember, akit ismerek, az tisztában van, azzal tudja is, hogy meg van cinkelve ez a játék, meg van bundázva, és inkább megtanulja, hogy kell játszani itt a cinkelt játékot. Ez olyan akkora egy klisé, mint a pokol, de igen, a gondolkodásmódunk jelent mindent, hogy már jól tudjuk felfogni ezt az egészet, hogy működik. Unsuccessful people think the game is rigged against them, but successful people realize the game is rigged and just learn how to play. Okay, so inflation is one way I think about this exact quote. Szóval infláció, igen, egy gondolat, amit mondok itt az inflációról, idézett a kormánytól. Governments use inflation to steal our wealth and transfer it back to themselves.
A kormányok arra használják az inflációt, hogy ellopják a vagyonunkat, és hát ugye a saját zsebükbe tömjék a mi vagyonunkat, ellopják tőlünk, amik van, és akkor ezért elvegyék maguknak. It's rigged against us. Meg van cinkelve ellenünk ugye már az egész rendszer. Literally stealing our wealth. But Szó szerint ellopják a vagyonunkat. the second framework is that we can play the rigged game. De a második gondolat ugyebár, hogy mi is játszhatjuk a cinkelt játékot. We don't have to just be a victim. Instead, we Nem kell feltétlen áldozatnak lennünk ehelyett. learn to play the rigged game. Megtanulhatjuk, hogy kell játszani ugyebár itt a cinkelt játékot, és profitáljunk az inflációból ehelyett inkább. Sounds much better, right? Ami ugyebár már sokkal jobban hangzik, hogy ugyebár még gazdagabbak is lehetünk az inflációból. Now, the other thing I want to consider is that the world is not linear. Okay? A másik dolog, amit figyelembe kell venni, hogy a világ az nem lineáris, nem ilyen egyenles vonalba mozog. The world is not black and white. A világ az nem fekete és fehér. The world is full of nuance. Everything's a trade-off. A világ teli van kis apróságokkal, mi minden egy kereskedés kb. Everything has a cost. And Mindennek megvan az ára, relative. és minden relatív, na ez nagyon fontos, minden relatív mihez képest, mi mennyit ér. So, what is good and what is bad? Szóval mi a jó és mi a rossz. Ugyebár ezt én sem szeretem ezeket a szavakat, mert semmi értelme nincs, mert mihez képest. We have to say compared to what? És ő is mondja, igen, hát ugye hozzá kell tenni, hogy mihez képest jó vagy rossz valami. Magukból semmit nem jelentenek ezek a szavak, hogy jó vagy rossz. And for whom? Okay, so when you Illetve, hogy kinek a számára jó és rossz valami éppen. have those frameworks in mind, then you can understand that inflation Szóval amikor már ezeket a gondolatokat érti az ember, akkor megértheti azt can is, be both good and bad hogy az infláció az jó is, meg rossz is. at the same time. Egyszerre, egy időben. Different for different people that are playing different games. De teljesen más hatással van az infláció más emberekre, akik más játékokat játszanak. So first, let's just go through real quick. Inflation is bad. Now you Na, most gyorsan menjünk végig azon a vonalon, hogy az infláció az rossz. know that inflation hurts you big time. So I'm Tehát már ti is tudjátok, hogy már mindenki, az infláció mindenkit szivat. kind of spend a whole lot of time here. Szóval olyan sok időt ezen a vonalon nem fogok itt elidőzni. A couple points that I want to hit on real quick. Csak néhány pontot nézzünk meg itt most gyorsan. Inflation is a monetary phenomenon. Tehát első körben, ugye első számú tény, az infláció az egy monetáris csoda, ugye az nem létezik. Van itt a 2000. részben valahol nekem, hogy az infláció az nem létezik. Ezt nem is tudom, hogy itt benne van-e valahol. Mert ugye már ez mesterséges, azt mondja, hogy... Na mindegy, az most lehet, hogy hiszen nem ugrik be, hogy hol lehet benne, de csak van erről is valami. Itt a vége felé még egy másodperc, aranyfedezet, hát... Ja igen, mesterséges inflációval tudják, jó? Itt is van valóság, a defláció. Na igen, jó, pénznyomtatás, az infláció, az meg itt van. Úgyhogy ezek a lényegek, de azt mondja, hogy mindig innen egy kis részt kikeresek. Igen, mesterséges inflációval tudják életbe tartani a hitelbuborékot. Ez a nagyon fontos, ugyebár ez az egyik kép. Viszontváltás. Ez meg a másik kettő, csak itt nagyon gyorsan jön egymás után. Viszontváltás. Hogy az Istenben, nagyon-nagyon gyorsan jön. Pénzrendszered viszontváltás. Jó, itt van. Tehát, hogy a mesterséges inflációval tudják életbe tartani a hitelbuborékot. Ezért, mert ez nem létezik, ez csak mesterséges dolog, hát nem létezik a valóságban infláció, ugyebár ez onnan indulunk ki. Ez itt van az elején is, hogy itt van például a dagasztógép, ugyebár ez a valóság, a defláció, a technológiai fejlődés. Ha nem lenne technológiai fejlődés, akkor lenne csak infláció. De infláció a valóságban csak akkor létezne, ha a világ összes mérnöke azon dolgozna, hogy minden egyes termelés lassabb legyen, meg hatékonytalabb legyen, meg több anyagból legyen, meg drágább legyen, na akkor létezne infláció a valóságban, de hát a valóságban ugyebár tudjuk, hogy egyértelmű, hogy nem létezik infláció, ez egy mesterséges találmány a fosztogatásra, úgyhogy monetáris fenomenom csoda. Jó. Milton Friedman explained this. He said, quote, inflation is always and A everywhere Milton Friedman is elmagyarázta, idézem, azt mondta, hogy a monetary phenomenon az infláció az mindig is és mindenhol is egy monetáris csoda volt, in the sense that it is and can be produced only by a more rapid increase in the quantity of money than in output. tehát igen, olyan értelemben, hogy ugyebár, tehát hogy úgy, hogy magasabbra tolják az inflációt,
Igen, a pénz, hát pénzt nyomtatnak felelet nélküli pénzt, és az amiatt nő az infláció, mint amennyi az output, a kimenete az egésznek, vagy a termelékenység, amennyire nő a termelékenység, na itt van ez is, innen lesz a legegyszerűbb elmagyarázni itt, hogy miről van szó. Hát itt a lényeg termelékenység, növekedés, bőség, jólét, ugye már 1950-től 70-ig 80%-kal nőtt a termelékenység, 80%-ot adtak az embereknek fizetésemelésbe, ez volt az a szakasz. Amikor mindenki ugyanannyi, ha nőtt a háznak az ára, ugyanannyival nőtt a fizetése is az embernek. Aztán 71-ben eltörölték az aranyfeletet, azóta nincs semmi. Utána meg már az volt, hogy mondjuk 1980-tól 2005-ig 45%-kal nőtt a termelékenység, de nem adtak oda, csak 1%-ot fizetés emelésre, itt van, a többit meg ellopták a gazdagok. Jó, és igen. End quote. So what he's saying is, when the money supply increases faster than the goods. Szóval ezzel azt mondja, hogy amikor a pénznek a mennyisége az gyorsabban nő, mint a termékek és szolgáltatások, itt a termelése a gazdaságnak, akkor abból infláció lesz, ugyebár így tudják mesterségesen fenntartani. És konkrétan ez az infláció. Szóval mit jelent ez? A helyes definíció miatt ugyebár azt jelenti, hogy a pénzkészlet az növekszik, még több felelet nélküli papírpénzt nyomtattak a levegőből. Szóval gondoljunk egy lufira, és ez tök jó, ugye már, mert ez is inflálás, ez az infláció, hát vagy az exhale, mindegy levegő kifújás, de hogy felinflálom, felfújok egy lufit, ez kb. Ugyanaz a buborék az infláció hitelpiramis játékrendszer. Úgyhogy erről szól az infláció, mint egy lufit felfújnánk. Tehát itt növeljük ugye a levegőnek a mennyiségét benne, ugyanúgy, mintha felelet nélküli papírpénzeket nyomtatnának, egyre több felelet nélküli papírpénz van, csak itt most levegő, ezzel infláljuk fel a lufit. És hogyha ebben az értelemben gondolkozunk, akkor hogyha az árak elkezdenek nőni, adott termékeknek, szolgáltásoknak az ára elkezd nőni, akkor az csak azért nő, mert ugye már a mesterséges infláció miatt nő az ára itt a dolgoknak. És ez egyáltalán nem infláció, ez a pénzkészletnek a növekedése, hogy nyomtatják a felelet nélküli pénzeket. Eredményeképp mindennek elszáll az ára. Erről is, hogy mindennek elszáll az ára, erről is van itt egy történet, 2 percnél, igen, pont amit az előbb mutattam. Itt is van benne, hogy ugye már itt az államadósságot is hogy nyomják, itt a hitelbuborékot hogy tartják életbe, végtelen pénznyomtatás, egyelő végtelen elinflálás, egyelő végtelen körbetartozás, csak a kenyér drágul közben, mert hát ez a lényeg, hogy termékek, szolgáltatások ára dráguljon, ami nem is valóságos. És azt mondja, hogy itt egy chart jelenleg, ami azt mutatja, a piros vonal mutatja, hogy mennyi a pénzkészlet, mennyi pénz van nyomtatva itt felelet nélkül a világra. Oké, ez az USA-é, mert az van ilyen 21 trillió dolláron kb. A kék vonal az meg, hogy az ára hogy nő a termékeknek és a szolgáltatásoknak. Ez végül is az infláció, a hivatalos inflációs szám, amit rajzoltatnak a kormányok, de hát tudjuk, hogy hát ez végül is nem a bolti ár, ez csak a hivatalos, amit a kormányok rajzoltatnak a KSH-kkel, ez kb. A fele a valóságnak általában. Now it's not an exact move, it's not, one-to-one, there's some time delays in there. És ez nem teljesen együtt mozog a kettő, vannak kisebb különbségek, néha ez az amaz. De az egyértelmű, hogy követik egymást. But of course, rather than acknowledging that inflation is increasing the money supply, de ahelyett, hogy beismernénk, hogy az infláció a papírpénzeknek a nyomtatását jelenti. The government want to change the definition to what they call CPI. De ahelyett igen, hogy beismerné a kormány, hogy ugye bár azért van infláció, mert felelet nélküli pénzeket nyomtatnak, ahelyett inkább kitalálják az inflációs, a hivatalos inflációs indexet, vagy számot, vagy akármi, mert hát ennek nincs köze a valódi inflációhoz, vagy a boltihoz, mert valódi nem létezik, mert az infláció csak mesterséges. Consumer price inflation. But why? De miért találják ki ezt a mesterséges inflációt, hogy mindennek nőjön az ára? It's because CPI is being used by the government to confuse you. Ez azért van, mert a hivatalos inflációs számot arra használják, hogy bár átverjék az embereket, vagy meghülyítsék, hát confuse, meg zavarják inkább az embereket, ugyebár általánosan is ez szokott lenni, itt egy éves békeidőben is. Jó, ugye a hivatalos inflációs számít megkavar mindenkit.
Na és akkor... Today we're being told inflation is CPI, but this is Ma azt mondják, hogy az infláció az a hivatalos inflációs szám. the worst way to try to measure this. Why? Well, per the BLS website, De ez a legrosszabb, a hivatalos inflációs számmal nézni az inflációt, ugyebár, vagy az árak növekedését. statistics that measures it, they said, quote, Mert például az USA-nak a statisztikai hivatala, ami ezt méri, measures the overall change in consumer prices based on a representative basket of goods and services over time. és azt mondja ki ugyebár, hogy igen, az inflációs szám azt mondja, hogy a fogyasztóknak az árainak a változását méri egy reprezentatív kosárnyi termék meg szolgáltatáshoz képest az idő folyamán. End quote. Okay, but the reality is, what basket? What De valóság ugyebár, representative? hogy mi az a kosár, mi az, ami reprezentatív ebbe, miféle termékeket mérnek. Inflation, consumer price inflation, affects each one of us differently. Mert például az infláció az mindannyiunkra más hatással van. Many factors such as like where we live, Például azzal kapcsolatban, az sem mindegy inflációval kapcsolatban, hol more élünk, importantly, what we're buying. de még fontosabb, hogy mit vásárlunk. The real reason the government changed the definition of the measurement is to confuse you, all right? A valódi oka annak, amiért a kormány megváltoztatta, hogy mérjük az inflációt, ugye bár még 30 éve teljesen máshogy mérték, ha azzal mérnék, akkor most 20 meg 30% lenne, de hát az a valóságot mutatná, úgyhogy akkor nem lehetne a propagandát annyira nyomni, úgyhogy megváltoztatták az egésznek a számolási képletét már évtizedekkel ezelőtt, hogy akkor kisebbnek látszódjon az egész, hogy megzavarjanak minket. There's millions, there's trillions of products, consumer products, and the És prices van több millió meg trillió termék, are all going up and down at the same time. és ezeknek a termékeknek az ára egyszerre felfelé meg lefelé is megy. For millions of different reasons. Több millió különféle ok miatt, vagy okból So we see kifolyólag. gasoline going up, home prices going up. Például a benzinnek az ára felmegy, ingatlanoknak az ára felmegy, Yeah, went up. But TVs and computers are going down. de mondjuk a tévéknek meg a számítógépeknek az ára meg lefelé ment. So by calling consumer prices going up inflation, they can hide the facts behind why those Szóval azzal, hogy azt mondják, hogy csak az inflációs számot mondják, hogy az kb. Abban minden is benne van, azzal el tudják rejteni a tényeket. prices went up in the first place. Mögé, hogy hát ugyebár ezzel tudják, azt mondják, hogy infláció van, de nem mondják ki, hogy azért van infláció, mert ők felelet nélküli pénzt nyomtattak a háttérbe, és akkor így nem is tudják az emberek, mi a lényeg az egésznek. Which of course was the money supply increasing. Tehát ő is mondja, hogy mert első körben ugyebár az a lényeg, hogy azért van infláció, mert felelet nélküli pénzt nyomtatnak. Just look at what the mainstream media is doing for propaganda against you És csak nézzük meg, hogy ugyebár ellenünk a média az milyen propagandákat nyomat. right now. The Biden administration is on full propaganda push right now. We can see that A Bidenék is teljes propagandában vannak, nyomják a propagandát az arcunkba jelenleg ezerrel. Joe Biden himself was on TV doing a public service announcement. És még Biden is kijött itt még a foci bajnokság, amerikai foci bajnokság előtt, és bejelentést tett a tévében. Most amount of people would be watching, and he was blaming businesses. És amikor ugye már a legtöbb amerikai, ezt nézik a legtöbben az amerikai focinak a Super Bowl-t, az éves döntőjét. Minden amerikai szinte nézi, vagy rengetegen, és akkor direkt oda tették Bident, hogy akkor próbálja ráfogni az üzletekre, a boltosokra, hogy akkor ők növelték mindennek az árát, nem a felelet nélküli pénznyomtatással Bidenék. For trying to stay in business by making a profit, for being greedy. Of course, the Biden Hogy ugyebár milyen rosszak már az üzletek, vagy a boltok, mert hát ugyebár profitot akarnak, hogy ezért meg tudjanak élni. administration, again on full court press, Elizabeth Warren, has been tweeting out the exact same thing. És Bidenék mellett Elizabeth Warren is ugyanezt twittelte ki. About shrinkflation. In fact, let's listen to her. És ő is még a shrinkflationről is beszél, ugyebár zsugorinflációról, hogy ugyanannyiért adják a terméket, de már kevesebb van benne. Right here, explain it. Nézzük meg ő mit mond ezzel kapcsolatban. Volt már, hogy a chipses zacskónak az aljában, vagy doboznak az aljában már az utolsó volt. És azt mondtad, hogy jaj, hát itt több chipsnek kéne lennie itt a zacskóba, vagy a dobozba. És teljesen igazad van. A Doritóktól az Oreón át a WC papíron keresztül. These big corporations are shrinking
how much they give us. Ezek a vállalatok lecsökkentik, ugye már kevesebbet adnak nekünk ugyanabból a termékből. But they're charging the same amount or sometimes Miközben meg ugyanannyit kérnek érte, vagy néha még drágábbá is teszik, meg még közben kevesebbet is adnak. even more. It's called Na ezt shrinkflation. hívják shrinkflationnek, vagy zsugorinflációnak. Corporate executives thought we wouldn't notice, but they're wrong. A vállalati vezetők azt hitték, ez nem fog nekünk feltűnni, de tévednek. We noticed. Észrevettük. Now the corporations come back crying, oh, it's all because of inflation. Most akkor visszajönnek a vállalatok és elkezdenek sírni, hogy jaj, de hát ez mind az infláció miatt van, hát persze, mert hát a kormány mondja nekik, ugye már a kormány rajzol valami nem létező inflációs számot a levegőből, a boltosok meg persze duplájára növelik az árát mindennek, mint az infláció, amit a kormány rajzolt mesterségesen. Okay, how absurd does that sound? És ugye már mondja már, hogy mennyire abszurd már, amit mond itt Elizabeth Warren is, első körben. There's no such thing as price gouging. In a free market, Nincs olyan dolog, hogy ármérés végül is egy szabad piacon. business is charging too much, someone else will come in and charge less and eat that profit away. Tehát mindegy, hogy a kéz is ott legyen, Too mert az így much, jó. someone else will come Tehát in. itt most azt magyarázza, hogy ha az üzleteknél ugyebár valamelyik üzlet túl nagy árréssel dolgozik, túl nagy a profitja, túl sok pénzt tesz zsebre az üzletből, akkor jön egy másik kisebb üzlet, aki megcsinálja olcsóbban ugyanazt, azt akkor elszedi a profitját a nagynak, mert ő olcsóbban tudja adni, nem olyan kapzsi, nem szed le annyit, hogy hívják már, na az előbb már kimondtam, na mindegy, árrés, igen, kisebb árréssel dolgozik. And charge less and eat that profit away. All right. Second of all, of course, businesses have to make a profit. When will A második dolog, ugye már üzleteknek profitot kell termelniük. ever a problem? That's the whole point. Miért lenne ez bármikor is probléma? Ez a lényege az egésznek, hogy az üzletek termeljenek pénzt. Now, anyway, let's move on. The Na de reality akárhogy is haladjunk tovább, a valóság. is governments increase the money supply. The existing money supply loses value. So your dollar A valóság az ugyebár, hogy ahogy a kormányok nyomtatják a fedelet nélküli pénzeket, minden pénz elveszti az értékét, mert hát több van belőle, ugyanúgy, mint a levegő, miért nem levegőbe fizetünk, mert végtelen van belőle, értéktelen, mert úton útfélen ott van mindenhol. is actually buying you less and less goods and services, which means És akkor egyre értéktelenebb lesz a pénzünk, egyre kevesebb terméket, szolgáltatást tudunk megvenni ugyanabból a darab pénzből, mondjuk egy ezresből vagy 10 000-esből, ahogy telik az idő. your cost of living goes up and your standard of living goes down. És ez azt jelenti, hogy a megélhetési költségek nőnek, és akkor, hogy mi mindent tudunk megvenni, a jó létünk az meg csökken. Now this boils down to you having to work more hours just to have the same quality of life that you had before. Na ez a kemény, hogy és ennek az a vége, hogy sokkal több munkaórát kell dolgozni az embernek, csak azért, hogy legalább azt a szintet megtarthassa, mint azelőtt azt az életminőséget. Erre meg itt van ugye már, hogy 30 év alatt mennyi volt a valódi infláció, vagy igen, pillanat. Hol a 30? Itt van, meg vagyok, oké. Átlagfizetés sose érhet több kenyeret, de pillanat, mert erről még egy kicsit keresek, erről van nagyobb kép is, mondjuk nem az a lényeg, de ha gyorsan megtalálom, akkor az úgy egyszerűbb lesz a nagyobbal. Itt is van, igen. Jó, ez a valódi GDP adat, a hivatalosat ugye már romló papírpénzbe mérik, a hivatalosat azt amúgy is csak reál GDP-nek mondják, tehát nem azért reál, mert hogy realista lenne, vagy valódi lenne, mert hát az se valódi, azért reál, mert hogy viszonyítva van valamihez, tehát a romló papírpénzbe mérik, úgyhogy inflációt le kell vonni a GDP-ből, tehát ugye bár vásárlóérték növekedés 30 év alatt a 0% volt, de ha már mai napot nézzük, akkor már még mínuszba is vagyunk, mert hát nem lehet több kenyeret venni ugyanabból az átlagfizetésből, amiből 1989-ben átlagfizetés 10 000 forint volt, átlag kenyérár 10 forint, 1000 kenyeret lehetett venni egy átlagfizetésből. 2017-ben már 300 000 volt az átlagfizetés, 301 kenyérára, ugyanúgy 1000 kenyeret lehetett venni, tehát semmi fejlődés nem volt 30 év alatt, de ha tovább tesszük, utána még meg is ugye a vásárlóértéket mennyit elloptak az utóbbi években, 2022-re már ott tartunk, hogy 500 000 az átlagfizetés, 700 forint egy kenyér, és akkor már csak 700 darab kenyeret lehet venni egy átlagfizetésből, nem 1000-et. Jó, ez mindig is így működött. So essentially, what I like to say is that if inflation is not just stealing your money, Tehát alapjáraton azt akarom mondani, hogy az infláció nem csak, hogy ellopja a pénzünket, not just stealing your wealth, but it's nem csak, hogy ellopja a vagyonunkat, actually stealing hours from your life. de valójában órákat lop el az életünkből, munkaórákat ugyebár.
There's a website I recommend that you visit. It's called WTF Happened in 1971. És van egy weboldal is, ugyebár Mi a fax történt 1971-ben című weboldal. Ez is itt van, minden itt van a 2000. részben, mert ez egy lexikon, mindjárt kikeresem ezt is. Azt mondja, hogy az valószínű később lesz. Hogy hanyadik részben van. Itt van. 1953. részben. Itt is van, Mi a fax történt 1971-ben. Ezt is meg lehet nézni, és akkor mondja is tovább, hogy... Mondja ő is, jó, majd belinkelem itt a műsor alá, oké, meg tudjátok találni. Just a series of charts. Itt egy csomó chart van, ugyebár diagram. And it's just all charts that shows what happened in 1971. So there's a red arrow pointing És mindegyik arról szól, ugyebár, hogy mi minden történt mindenféle szempontból 1971-ben. when we left the gold standard. Amikor ugyebár eltöröltük az aranyfedezetet, Started increasing the money supply with és elkezdtük fedezet nélkül nyomtatni a pénzeket, limits. határtalanul. Looking at the charts, the data, it's eye-opening. És már végignézve a csártokat, nagyon felnyitja az embernek a szemét, hogy mi minden van itt, mi a valóság. I contributed a chart to that website, and it said basically the chart was showing how long it takes to save for a house. És vegyünk ki egy részt itt, ebbe azt mutatják, tegnap is pont mondtam ezt, ott van a Mi a fax történt 1971-es videóban, hogy ugye már mennyi időbe telik, hány évbe telik félre tenni, meg spórolni egy házra az USA-ban. And the chart shows that before the money supply started rapidly expanding, És azt mutatja ugyebár, hogy mielőtt mikor még volt fedezet a papírpénzek mögött, aranyfedezet 1944-től 71-ig. Addig azt mondja, hogy the average American worker about 2.5 years to save for a house. egy átlagos amerikai munkásnak 2,5 évi munka bérébe került, hogy tudjon venni egy házat magának. Annyit kellett dolgoznia érte. Today, it's about 7. Ma meg most már 6,9, ma már 7 évet kell dolgozni, ami ugye már 50 évvel ezelőtt elég volt 2 évet dolgozni, 2 és felett, ma meg már 7-et, ugye már így lopnak meg. Which means that today you have to work an extra 4 years. Ami azt jelenti, ugyebár ma már extra plusz bónusz, még extra 4 évet kell dolgoznunk. That you could have spent doing anything else that you wanted. Ami ebben a 4 évben bármit csinálhatnánk, amit akarnánk, de ugyebár ellopják, hogy azért is dolgozzon az ember. That's why I say it's still in your life. Ezért mondom ugyebár, hogy ellopják az életeteket, vagy életünket. So now all that sounds bad, right? Na oké, akkor ugyebár ez mind szarul hangzik, ugyebár. It is. It's bad, especially for the average everyday person. Nagyon rosszul hangzik, főleg az átlagos embernek. 99%. So then, A lakosság, a nép 99%-ának számára ez nagyon rosszul hangzik. how the heck is this a good thing? Szóval, hogy az Istenbe lehetne mégis egy jó dolog az infláció? Alright, so let's take a look at that. How is inflation, why is inflation good? Why do Na és akkor nézzük is meg, hogy miért jó az infláció. Well, remember Miért szeretem az inflációt. the rich get richer, right? While the poor get poorer. Emlékeztek ugyebár arra, hogy a gazdagok gazdagabbak lesznek, a szegények meg szegényebbek lesznek. So you have to understand how the rich get richer. That's Szóval meg kell érteni ugyebár, hogy mitől lesznek a gazdagok gazdagabbak. the whole point that I'm going to dig into. Ez az egésznek a lényege, amiben most bele fogunk ásni. Is that they figured out how to make inflation a good thing. Hát ez úgy, hogy a gazdagok kitalálták, hogy lehet az inflációt, hogy lehet jó dolog a számukra. To do that, well, there's 2 ways that they make inflation good. First, És 2 dolog van, ami miatt ami miatt ők szeretik az inflációt. Az első, inflation pushes assets higher. az infláció az a vagyonoknak az árát magasabbra tolja. Ugyebár itt nem papírpénzről beszélünk, itt ingatlanról, aranyról, részvényről, bitcoinról, bármiről. Ami nem értéktelenül papírpénz. So while the majority of people are being crushed by higher consumer prices, they can't Szóval miközben a népnek, a lakosságnak a nagy része jó meg van szivatva itt a magasabb árakkal, afford the gas, they can't afford a house. nem tudnak már benzint se venni, nem tudnak egy házat se venni maguknak. Many types of investments actually benefit from inflation. Eközben egy csomó befektetés, ugye már csomó vagyonnak csak nő az ára az infláció miatt. Legendary investor, I talk about all the time, Stanley Druckenmiller, the GOAT. És a legendás befektető Stanley Druckenmiller is, sokszor beszéltem már róla. He explains, quote, Ő is azt mondja, idézem, Fed's policy of easing was inflating stocks and other assets held by wealthy investors like himself, which is fantastic. Igen. Az USA központi bankjának a politikája, a fedezet nélküli pénznyomtatásos politikája,
megtolta ugyebár mindennek a tőzsdei részvényeknek, meg más vagyonoknak is az árát, amit a gazdagok tartanak, meg a befektetők, mint én magam is. Fantastic for every rich person. És ezért fantasztikus, tökéletes dolog az infláció a gazdagok számára. Went on to say, this is the biggest redistribution of wealth from the middle class and the poor to the rich ever. És már ez a legnagyobb vagyon újra elosztás, amikor a szegényeknek meg a középosztálynak a pénzét fogják, azt akkor átlapátolják a gazdagoknak a zsebébe. Soha nem volt még ilyen megoldás, amivel így tudtak lopni. He said, who owns assets? The rich, the billionaires. És ő is felteszi a kérdést, hogy hát kinek vannak vagyonai, meg vagyontárgyai, vagyonelemény, ez az, kinek van vagyona, nem papír, értéktelenül papírpénze, hanem normális vagyona, hát a gazdagoknak, a billiómosoknak. Think Warren Buffett hates this stuff? Szerintetek Warren Buffett utálja ezt az inflációs, mesterséges inflációt? I hate this stuff? Szerintetek én utálom? A very good day yesterday. Nekem nagyon jó napom volt tegnap itt az inflációval, mert minden vagyonomnak megnőtt az ára. Quote. You see, what he's saying is, the people that own the assets that go up with inflation, like himself, like Warren Buffett, they don't hate inflation. Tehát ugye már ezek a gazdag emberek, mint ő saját maga, meg Warren Buffett, aki rendes vagyonokat tartanak, nem értéktelenül papírpénzt, ők nem hogy utálják, ők még szeretik is az inflációt, mert mindennek felmegy az ára, amiük van. They love inflation. Ők szeretik. They love inflation because they get richer. Meg gazdagabbak lesznek az inflációtól. They get richer from it. So then, of course, the question we should be asking ourselves is, how can we do the exact same thing? Tehát a kérdés, amit fel kell saját magunknak is tenni, hogy tudnánk mi ugyanezt csinálni, mint amit ők, hogy lehetnénk gazdagabbak az inflációból. But the key is finding which assets keep up with inflation. De a kulcsa ennek az egésznek ugyebár az, hogy ki kell találni, hogy melyik vagyonoknak az ára nő a legjobban itt az infláció hatására. And we have to find the ones that not just keep up, but outpace. So for És ráadásul még azt is megpróbáljuk megtalálni, hogy már nem csak az, ami tartja az inflációhoz képest az értékét, nem csak azokat, hanem amik még erősebbek is, még nő is az értékük még az infláció mellett is. for some examples, gold has Néhány példa, például az arany kept up very well with inflation. nagyon jól tartotta magát az inflációhoz képest. The S&P 500 is almost a perfect proxy for inflation going up. Az S&P 500 ugyebár tök jó, az is infláció ellen véd, hát ez meg minden híradónak az elején, vagy minden videómnak az alján itt van, másodperc. Vala itt a kezdőképem, igen, nem véletlen van ez se ide írva. Ugyebár a tőzsde a hosszútávú befektetőket védi az infláció ellen. Ugyanezt mondja el most itt Mark Moss. Oké. The Nasdaq has outpaced inflation. A Nasdaq az még többet is nőtt, még az inflációnál többet is nőtt. The Bitcoin has absolutely decimated, crushed inflation. A bitcoin az egyszerűen az égbe szállt, az aztán tényleg a legtöbbet hozza az inflációval szembe. Real estate, while overall is a pretty good hedge against inflation, Miközben az ingatlan szektor egy egész jó védelem az infláció ellen általánosságban. scarce resources or scarce properties have actually done better. But then when you include A ritka alapanyagok meg árucikkek azok még ennél is jobban mentek. the leverage of loans and long-term rates that we can borrow from, És ha még jó, itt számításba vesszük a hiteleket is, meg a tőkeáttéteket is, meg a hosszú távú kamatlábokat is, it maximizes this. And that brings us to akkor point ki lehet maxolni ezt az egészet, hogy hitelt is vesz fel még az ember, ugyebár. number two. Why És ez elhoz a második ponthoz. long-term rates? Now, the reason why I Mi like a hosszú távú, igen, kamatlábokkal mi a helyzet? inflation is because we can use debt with long-term rates, and it's Igen, amiért én szeretem az inflációt, az azért szeretem az inflációt, mert használhatjuk az adósságot, a hitelbuborékot hosszú távú kamatlábokkal, actually the exact same reason that the government wants inflation. és ez pontosan ugyanaz az oka ennek is, hogy mi is használhatjuk, amiért a kormány is használja az inflációt. Why does the government want inflation? Szóval miért akar alapvetően a kormány inflációt? Kezdjük innen. Because they want to inflate away their debt. Mert a hitelbuborékokat ugye már el akarják inflálni, nem tudják kifizetni. Ez pontosan ez is itt van, itt mellette a másikba. Azt mondja, hogy pont ezt mutogattam az előbb, kicsit visszább. Igen, itt lesz, csak itt sok benne az anyag. Viszont már. Tehát hitelbuborék szereti az inflációt, ugye már ez a lényege, hogy a mesterséges inflációval tudják életbe tartani a hitelbuborékat, ezért szereti a kormány. A rendszer lényege, a hitelt romló papírpénzben mérik,
2. A gazdagok ezért váltják át a papírpénzüket az időben értékállóbb dolgokra, arany, ingatlan, részvény, bitcoin. A hitelbuborék szereti az inflációt, hogyha 2017-ben valaki felvett 300 000 forintot, akkor 300 forint volt egy kenyér, akkor mondjuk 1000, a tartozása az 1000 kenyér plusz a kamat. Közben 2017 meg 22 közt nyomtak mesterséges inflációt, a kenyérára megnőtt 133%-kal, és akkor 2022-re már a 300 000 forint tartozást, azt most már csak 400 kenyérbe kerül kifizetni, ugyebár nem 1000-be, csak 400-ba. El van játszva, hazudva az egész. És ezért nem szeretik, mert a deflációs valóságban lehetetlen életben tartani a hitelbuborékot. Tehát a defláció lényege, hogy egyre olcsóbb lesz a kenyér, avagy a papírpénz idővel többet ér, például több kenyeret. És a gazdagok ezért utálják, mert elrontja a hitelbubiuk. Ugye már itt van termelékenység, növekedés, meg defláció, hitelbuborék nem szereti a deflációt. Az előző példával, ha felvesz valaki 300 000 forint hitelt 2017-ben, tartozása 1000 kenyérbe plusz a kamat, csak most 2017-től 22-ig nem infláció volt, hanem a valóság volt, itt defláció volt, tegyük fel, akkor mondjuk a kenyér ára csökkent 10%-ot. Na akkor a vége az, hogy 2022-re 300 000 forint tartozást most már több mint 1111 kenyérbe kerül kifizetni, nem csak 1000-be, már 1111-be, plusz még a kamat. Tehát ezért nem szeretik, mert amúgy se tudják, itt megy ez tovább, hát itt van az egész. Hát bolygószintű hitelbuborék éves GDP 10 éve még csak 100% körül volt. Az első résznek 2020-nak a végén, de az amúgy 2020 elején, 2019 végi adat. Ugye már itt is már 300%-kal 80 trillió dollár volt a világszintű GDP éves, a világszintű adósság meg 250. Na most ugyanott tartunk, hogy a világszintű éves GDP 105 trillió, hitelbúj még 307 trillió. Ugyanúgy stabil 300%-kal visszafizethetetlen 3-4-szer annyi, ugye, vagy hát 3-szor annyi hitelbuborék, mint amennyi a termelés az egész bolygónak. Jó. És itt már csak jönnek a példák, ugyebár, hogy melyik részekben vannak bankcsőd hullám, meg ilyenek, hogy mennek csődbe. Na de akkor akkor most hát tudjuk, hogy a kormány miért szereti az inflációt. A hitelbuborék loves the infláció, hitelbuborék szereti az inflációt. This is where things get really interesting. Na itt kezdenek csak igazán érdekessé válni a dolgok. They want to inflate away their debt. You hear about the government saying El akarják inflálni ugye már a hitelüket, halljátok azt, hogy a kormány azt mondja, hogy we have a 2% inflation target. az USA központi bankja azt mondja, hogy van egy 2%-os inflációs célunk, nem is akarnak alá, mert itt nagyon nem is kell hozzátennem, mert elmondja ugyanazokat már most, amiket én szoktam. 2%-os inflációs célt kimond az USA központi bankja. Szóval ugye a céljuk, ezek kimondják, hogy az inflációnak a célja az, hogy csak 2%-át lopják el a vagyonunknak, minden egyes évben ellopják a 2%-ot. Hát azért is mondom, mert hát ez minden fontos meeting, jövő héten lesz fontos meeting, azt is mindig mondom, hát fontos meeting a legalapabb, igen, árstabilitás a gazdagságunk alapköve, árstabilitás azt jelenti, hogy 2%-os infláció és 2%-os pénzrontás, mert igen, jó, úgyhogy ennyi. Oké. And they're doing this to inflate away the trillions and trillions of dollars that they have. És ezt azért csinálják, hogy elinflálják ugyebár több trillió dollárnyi hitelbuborékot, amit soha büdös életben nem fognak tudni kifizetni. Ez mindjárt majd ez is kell, de egy kicsit várok, hogy menjen, haladjon tovább a történettel, mert utána meg visszajövünk ide. Oké, sőt, még egy kicsivel előrébb. Kezdjük innen. Igen. Jó. They also need rates to be very low. Now, és emellett a kamatlábat is igen alacsonyan kell tartaniuk. Per Hirschman's research, since 1851, out of 52 countries with gross government debt greater és valami Hirschman Capitalnek a kimutatása szerint az 1800-as évek óta, vagy 1800 óta 52-ből 51 ország, akinek az államadóssága 130%-nál nagyobb volt, az mindig vagy csődbe ment a picsába, vagy újra struktúrálták, és rakosgatták a visszafizetetlen hiperbuborékot egyik zsebükből a másik, vagy hátra lesz valami közbe. Vagy alapból csődbe mentek, vagy hiperinfláció lett, vagy alapból csődbe mentek, úgyhogy ez a vége így is úgy is, amikor már ilyen 130%-os államadósságoknál vannak, az USA-nak most 128% volt már 2 éve is. 130% have defaulted. How do they default? Either through restructuring, devaluation, high inflation, or outright defaults. You see, there's only 4 options out of the situation that we're in right now. Again, és igen, csak 4 opció van, amit itt felhoztak, hogy hogy lehet, mi lehet a vége annak, hogyha valami ország már 130%, 120%-os államadósságban van a GDP-hez képest. Első opció a csőd. No government with a money printer with the ability to print money is going to default. So that's off the table.
az első az nem játszik, mert egyetlen kormány, akinek pénznyomtatója van, pénzt nyomtathat a levegőből fededet nélkül, az egyik sem fog csődbe menni, akkor inkább nyomtatnak fededet nélküli pénzt a levegőből. A másodperc, mert erre kell mi volt az austerity, ma már kerestem, csak elfelejtettem, vagy tegnap. Szigor, a szigor a megszorítások, hogy megszorításokat vezet be a kormány. Austerity, go on a budget. What's the chance the US or any government for that matter spends less money in the future? Number 3. Hát a másodikat megint kilőve, ugyebár, hogy megszorítások, se az USA kormány, se a világnak egyetlen egy kormány se fog megszorításokat hozni. Mi az esély arra, hogy kevesebbet fog bármelyik a világon bármelyik kormány is kevesebbet fog jövőre költeni, mint most? Hát semmi. A harmadik, hogy megemelik az adókat. Jaj, ez megint fontos, ez is itt van. Azért jó ez a lexikon, mert mindent össze lehet kötni, ez minden is benne van. Majd gyökér idióta az Euronews-on pont ma írta, hogy jaj, milyen hülyeség, meg ezért, hát azt se tudja, hogy miről van szó, ilyen degeneráltak. Pont írtam neki, hogy azt mondja, hogy több tény van ebbe a 3 percben, mint egész életedben hallottál, te gyerek. Jó, a másodpercen meg kell keresnem a háborús részt benne. Ja, ahhoz kéne neki tankok is nekem, meg minden, mert akkor ül lesz. Már valahol itt határeset. Csak itt lesz valahol körül. Másodperc, ezt meg kell keresni. Mindkettőszép álca, csak hogy ne a központi bank fején törjön a tálca. Hiszen ő az infláció alapvető oka. Jaj, másodperc, már kezd eszembe jutni, hogy hol lehet az a rész, az nagyon gyors rész, ahol ez itt le van darálva. Azt mondja, hogy... Ja, igen, most mit keresek? Az adó növelés, igen, hogy nem lehet adót, az kötelező, mert az nagyon kell az a kép, csak valahol nagyon be van sűrítve. Na jó, egy kicsit pörgetem, amíg itt keresek közbe. Itt vagyunk. Jó, na, szóval lényeg. Azt mondja, hogy ott tartunk, hogy növelni az adókat. És akkor mindjárt áttérünk a márkmosztos részre, de itt van a lényeg, hogy a színház a végtelen mesterséges infláció megkönnyíti a háborúk pénzelését is. Például a nép nem akar plusz adót fizetni, többet dolgozni, csak azért, hogy a kormány háborúzásra herrálhassa el. Az infláció meg egy rejtett adó, amivel már a nép beleegyezése nélkül is lehet akár háborúkat is pénzelni. Ugye már nem kell adót emelni, csak ellopjuk egy mesterséges inflációval, az ennyi. És akkor a nép nem fog felháborodni, hogy adót emeltek, mert nem tudja, hogy az infláció rejtett adó. Oké. Tehát az egyik, hogy adót emelnek, ez a harmadik opció, de hát az adók azok már így is olyan magasak, hát már szemünket is kilopják az adókkal. Ennél nem tudják, ennél magasabbra már nem tudnák az adókat emelni, anélkül, hogy lázadás lenne. De még hogyha magasabbra is emelnék az adókat, még akkor se tudná fedezni ezt a fedett nélküli hitelbuborékot, amit már ennyire elbasztak, hogy csődbe vannak. Szóval jön a negyedik és az utolsó lehetőség. Ami az a lehetőség, amit minden egyes kormány mindig is, vagy a világ mindig ezt választotta. Elinflálja a hitelbuborékát, ugyebár ez meg a másik, na és akkor most érünk el ide. Itt van elinflálja hitelbuborékát, itt van nagyon szépen, hogy mesterséges inflációval tudják életbe tartani a hitelbuborékot. Az USA államadóssága most jelenleg 34 trillió dollár, nem tudom fizetni a hitelemet, ugyebár jön ezzel az USA, mert hát miért tudná, hát 128% GDP-hez miért államadósságban van. A hitelt romló USA dollárba mérik, úgyhogy az USA azt mondja, hogy na hát akkor nyomtatok még több USA dollárt, ez a negyedik megoldás, ugye már idézőjelben megoldás. Így az USA dollár már többet ér romló dollárba, az USA hitel százaléka már kisebb romló dollárba, az USA számai javultak romló dollárba, az USA kaphat még több hitelt, azt akkor megy még több hitelbuborék visszafizethetetlen. Ennek a határa ugyebár van egy hitelplafon, új körhöz csak megemelik a hitelplafon, de hát most már annyira leszarták, hogy tavaly már el is törölték a hitelplafont, végtelen fedett nélküli hitelbuborékot lehet nyomtatni. Végtelen elinflálás. Igen. We can see classic examples of this happening all the time. És klasszikus példákat láthatunk erről folyamatosan mindig, például Izrael ilyen volt a 80-as években. A második világháború után az USA meg az Egyesült Királyság is ilyen volt. Ugyanezt játszották akkor is. És mind a kettő, az USA meg az Egyesült Királyság is olyan brutális adósságban volt a háborújuk miatt, hogy embertelen vissza se tudták fizetni. És azért, hogy csökkentsék ezt a hitelbuborékot, amit nem bírnak visszafizetni, ezért olyan politikát vezettek be, hogy a kormány az állampapírokra alacsony kamatot adtak,
to be high. Miközben az inflációnak meg hagyták, vagy hát nem kell azt hagyni, hát az nem is létezik, hanem magasra rajzolták, mint az állat. As a matter of fact, the IMF put out a white paper in 2015 titled The Liquidation of Government Debt. És még az IMF is, ugyebár a világnak az uzsorása is kiadott egy dokumentumot erről még 2015-ben, hogy lehet likvidálni, vagy kiírtani a kormányoknak a hitelét. Hát persze itt semmit nem írtanak ki, csak elinflálják, még nagyobb hitelbuborékot csinálnak, valóságban itt semmi jó dolog nem történik. Where they broke down the only way out for the government is to actually do this, what they call financial. Ahol ugye már leírták ebbe, és a kormányok összes ennyit tudnak csinálni. Játsszák ezt az elinflálós piramis játékot, az kész, mert mást úgyse tudnak csinálni, úgyse tudják kifizetni a hitelbuborékot. Financial repression. Let me give an example. So with És ezt pénzügyi elnyomásnak hívták. financial repression, they let Szóval hagyjak egy példát a pénzügyi elnyomásra. inflation run high. And Hagyják, hogy az infláció irgalmatlan magas legyen, they keep the amount of interest they pay on bonds low, és az állampapírokra ugyebár alacsony kamatot adnak, meg a bankbetétekre, meg mindenre, and they steal the difference. és ellopják a különbséget. Tehát ugye már ennyit beszednek, azt ennyit adnak vissza belőle, úgyhogy ennyi a többit meg ellopták. Let me give you an example of how this works. If the Hagy government adjak egy példát arra, hogy ez hogy működik. owes 10 trillion, which they owe way more, but 10 Ha ilyen példát is akartam én is beletenni, de nem lett volna olyan egyszerű, ennél szerintem egyszerűbb, hogy lerajzoltam itt a kenyeressel az előbb, amit mutattam, hogy működik ez az egész. Ezzel, jó. És akkor most másik példája Mark Mossnak, hogy igen, hogyha 10 trillió dollárt felvesz mondjuk a kormány, tartozik 10 trillió dollár hitelbuborékkal. trillion, and the inflation average is just 2% a year. És az infláció mondjuk csak 2% átlagosan. Higher than that, but that's their stated target. De hát ugye már sokkal magasabb az infláció, de hát ez a hivatalos szám. In 30 years, the real value of that debt would be worth about 7 trillion. És ugye már 30 évvel később az a 10 trillió dollár hitel, az már csak 3 trillió dollár hitelt ér. Ugye már itt is van, hogy az a felvett hitel, ami 300 000 forint, ami a 1000 kenyeret ért, az most már csak 400 kenyérből is ki lehet fizetni, mert akkor a mesterséges inflációt csináltak közbe. Effectively reducing the burden of repayment without És ha ezzel lecsökkenti a határát, hogy mennyi pénzt vett fel az USA, ugye már USA-nak van mennyi hitele van, tudom is én, ez a 10 trillió dollár hitele az USA-nak, vagy mondok valamit, 100 trillió pénze, csak ilyen levegőből mondok hülyeségeket most, és akkor utána, ugye már, hogyha akkor jó, 10%-a akkor hitelbuborék az USA-nak, mert 10 van a 100-hoz képest. De hogyha rajzol még több pénzt a levegőből, fedelettékül felrajzolja, hogy a 100, ami nekem pénzem van, az nem 100, hanem 150, vagy 200, meg kétszer annyit rajzolok, akkor a 10 hitel az már csak 5% hitel, nem 10%. És akkor már lát a romló dollárba úgy tűnik ebben a mesterséges mocsokba, hogy kevesebb az USA-nak a hitel százaléka. technically defaulting. So that's the government's goal, right? Szóval ez a kormánynak a célja. Rig the system Tehát ugye már megcinkelik a rendszert, átbasznak mindenkit, az egész rendszert, allow themselves to inflate away their debt, hogy lehetővé tegyük maguknak, hogy mesterségesen elinflálják a hitelbuborékot, amit úgyse tudnak kifizetni, and steal wealth from you. és ellopják a mi vagyonunkat. But of course, then again, why don't we do the same thing? De ugyebár egyértelműen, akkor miért nem csináljuk mi is ugyanezt? How do we do that? Well, just like this. Hogyan kéne ezt csinálnunk nekünk is? Government pays back their debt with devalued dollars, so can we. Hát ugyanúgy kell nekünk is csinálni, ahogy a kormány is, ugyebár értéktelenebb papírpénzzel fizeti vissza azt a hitelt, amit felvett. So for example, we can borrow money at a fixed rate for Szóval, a long time. szóval például hosszú időre tudunk felvenni hitelt, alacsony kamatra, 5 years, 10 years. In the US, we have 30-year mortgages. mondjuk 5-10 évre, akár az USA-ban 30 éves jelzálog hitelek is vannak. You can lock in interest rates, which keeps them. És akkor ugye fix a lényeg, hogy nem változó kamatozású, fix kamatozásúra fel kell venni, Monthly payments constant because it's fixed. ami ugyebár fixen tartja a havi törlesztőt, mert a fix, az nem fog változni. As inflation Ebből ugye már a 2-3%-os a legjobb, az majd pár év múlva elérünk oda, most még az ilyen 7%-osak, meg ilyesmik a kamatok, majd nyáron jön a kamatlábcsökkentés, 1-2 év múlva átforog a rendszer. Utána jönnek az ingyen pénzek, akinek ezt csak én teszem hozzá, akinek most van mondjuk 7%-os vagy 10%-os akármilyen ingatlan hitele, refinanszírozásnak hívják, majd 2 év múlva majd menjen be a bankba, már csak ilyen 2-3% lesz a hitel, és akkor a 7-10%-os hitelét cseréltesse le 2%-os, az csá, onnan ingyen pénzben, hát a hivatalos infláció is, még a hivatalos is nagyobb annál, nem hogy a valódi bolti, vagy nem hogy a bolti infláció ennél 2-3%-nál. Jó,
inflation increases over the decades. Now, Mert az infláció meg folyamatosan nőni fog évtizedek folyamán. Folyamatosan, miközben a hitelnek a törlesztője ugyanazon marad. Egyre olcsóbb. an average inflation rate of just 3% per year, Vegyük csak egy átlagos 3%-os inflációt, hivatalosat. $1,000 monthly mortgage payment would Egy $1000 jelzálog törlesztő. hold less and less real value as time goes on. Egyre kevesebb érték lesz benne, ugyebár ahogy telik az idő. Tehát pont ez van itt benne, hogy egyre kevesebb. 1000 kenyérnyi volt a hitel, amikor még felvettem, de most már olyan inflációt csináltak, hogy most már csak 400 kenyérbe kerül kifizetni ugyanazt a hitelt. Now in today's dollars, that $1,000 payment És a mai dollárokban, később időben az $1000 hitel, amit felvettünk, equivalent to roughly $400 in 30 years. az lehet, hogy 30 év múlva már csak $400 lesz. Hát ez tökéletes példa, mert akkor itt 30 évnyivel, itt pont meg is, hát ez, igen, 1000-ből lett 400, ugyanez nálam a példa, amit ő hozott. Eltelik akármi 5 év, 30 év, attól függ mennyi inflációt, mesterséges inflációt gyúrnak bele a rendszerbe azokba az évekbe. Az $1000 tartozás, vagy 1000 akármi tartozás, 1000 kenyér tartozásból már csak 400 kenyér tartozás van, ennyire egyszerű. And this isn't even counting other factors like wage growth going up with inflation as well. És ebben még bele se számoltuk, ugyebár, hogy mellette azért a fizetése is nő az embereknek. Persze jó, hát az egy mocsok szinten, mert hát úgyse nő annyit soha, mint a hivatalos infláció. Még a bolti inflációnak a közelébe sem még annyit sem nő, mint a hivatalosnak ugye felét vagy valamennyi részét ott adják fizetésemelésnek. Jó, de még az is egyébként pluszba itt nő rá, hogyha a másik szempontból nézzük ezt az egészet befektetői, meg hitel szempontból. So what this means is that homeowners gradually pay back their debt with money that is worth less. Tehát ugye már azt jelenti, hogy az ingatlan tulajdonosok, akik hitelből vesznek lakást, úgy fizetik vissza a törlesztőjüket olyan pénzzel, ami egyre kevesebbet érő pénzzel fizetik vissza a hosszú évek során. And less than when they initially borrowed it. Leveraging inflation to effectively decrease the real cost of their mortgage. És már kihasználják az inflációt arra, hogy hatékonyan csökkentsék a jelzálog törlesztőjüket. Just like the government does. Ugyanúgy, ahogy a kormány is csinálja. Oké? Okay? So now, how do we use this strategy? Szóval hogyan használjuk ezt a stratégiát? To kind of really think through this, let's go through the thought experiment here. Végezzünk el egy gondolatkísérletet. All right. If you understand what's happening with other currencies around the world and how they're losing value, És hogyha megértitek, hogy mi történik a többi valutával világszerte, és miért vesztik el az értéküket. what you see on the chart right now is the Turkish lira compared to the US dollar. Például itt mondjuk a török lírát mutatjuk a USA dollárhoz képest, ugye már hogy esik annak is az értéke. 90% of its value in about the last 5 or 6 years compared to the dollar. És a líra az elmúlt 5-6 év során úgy kb. A 90%-át elvesztette az értékének az USA dollárhoz képest, annyival kevesebbet ér. So, if you lived in Turkey and used the Turkish lira and you had a Hogyha Törökországban élne az ember, time machine and you could go és lenne egy időgépe, back in time 5 years, what should you have done? és vissza tudna menni Törökországba 5 évvel ezelőttre, amikor még ért valamit a líra, akkor mit csinálna? You would have exchanged the Turkish liras for dollars, right? You don't Tehát akkor ugye már egyértelmű, hogy 5 évvel ezelőtt visszamenni az időbe, azt a török lírát, amit tudod, hogy el fog értéktelenni a picsába, átváltanád USA dollárra, ami legalább valamilyen szinten megőrzi az értékét. want to hold that devaluing currency. Mert nem akarod ugye már azt a török lírát tartani ebbe az elmúlt 5 évben, ami úgyis értéktelenedni fog az ára, egyre kevesebbet ér. Okay, great, that's a good option. Na, egyszer oké, jó, ez is jó, ez egy jó opció. Maybe an even better way De mi lenne még ennél is jobb? to play that. Well, you would Ha have meg lehetne borrowed as játszani. much Turkish lira as you could, Hogyha visszamennénk 5 évet az időgéppel, mikor még ért valamit a líra, annyi hitelt vennénk fel értéktelenül török lírába, amennyi csak tudunk, and you'd be paying back the debt 90% cheaper than you. aztán a hitelt, amit felvettünk benne, az 90%-kal olcsóbb vagy rosszabb pénzzel fizetnénk vissza, sokkal olcsóbb lenne 1000-szer vissza, semmiben nem kerül kb. Így a hitel. Úgy romlik a pénz közbe. Borrowed it. So in this example, it's super easy to see how inflation paid off that debt if you És ebben a például ugye már szuper egyszerűen látszik, hogy az infláció hogy fizeti ki azt a hiteltartozást, had done that. hogyha ezt csinálta volna az ember, And at the same time, the asset prices went up. Right? miközben meg a vagyonoknak az ára, meg felment a lakásnak az ára, amit vettünk a hitelbuborékból, vagy ilyenek. The asset price went up, debt went down. But Tehát a vagyonoknak az ára felment, a hitel meg lefelé ment, a hitelnek a törlesztője egyre kevesebb most már. probably don't live in Turkey, and you for sure don't have a time machine. De valószínűleg nem Törökországban éltek, az meg aztán fix, hogy nincs időgépetek. How can we do it?
Szóval, hogy tudjuk megcsinálni? It's easy to see the currencies of Turkey, Lebanon, Egypt, Venezuela. Hát könnyű látni, hogy a török, a libanoni, egyiptomi, venezuelai, argentinai papírpénzek crashing against the dollar. mindegyik gyengül ugyebár az USA dollárhoz We can see that képest. the dollar is also crashing as well. As a matter of De fact, azt is látjuk, hogy a USA dollár is gyengül, egyértelmű. if we look at some of the charts, we can see that U.S. median real estate, the dollar's crashed. És hogyha megnézzük a csártokat, akkor látjuk azokat azt is demogramokon, hogy az átlagos ingatlan az USA dollárban. 40% to that. It's crashed about 65%. Ja, hogy igen, hogy az USA-ban is az USA ingatlanjaihoz képest az USA dollár 40%-ot gyengült. And to the S&P 500. Ha már az S&P indexhez, részvényindexhez nézzük, akkor már 65%-ot gyengült az USA dollár. 200% to Bitcoin in just the last year. És csak a legutolsó évet nézzük, akkor 200%-ot gyengült az USA dollár a bitcoinhoz képest. See, the dollar's crashing at the same time. Szóval ez is egyértelmű, hogy dollár is ugyanígy romlik közbe. So the key is understanding the right investment strategy that you Szóval a kulcsfontossága, hogy megértse a helyes, a megfelelő befektetési stratégiát az ember, to ride inflation up amivel kihasználhatja az inflációt, hogy szépen felszalad vele and to your advantage, you know, a saját előnyünk érdekében, a stronger financial future, and at the same time leveraging debt to grow your assets even faster. és ezzel párhuzamosan, meg még akár hitellel is még több vagyona lesz az embernek, a hitelt felveszi, azt átforgatja olyanban, aminek megnő az ára, a értéktelenő papírpénzt. And having the inflation pay your debt off. És az infláció meg segít kifizetni a hitelünket, mert sokkal kevesebb lesz a hiteltörlesztő utána, valódi reál értékbe vagy kenyérbe. By, of course, your friend, your partner, the government. Now, like most Igen. things in life, it's a simple concept, but it's not as easy to do in real life. De, mint minden az életben, ez egy egyszerű koncepció, de azért nem ilyen egyszerű ezt megcsinálni a valóságban. Don't worry, I got you covered. If you want to know what assets online Jó, to itt már jön a benefit from vége, inflation, I think hogy about igen. it in 3 buckets. De akkor nekem van 3 kosaram, hogy miket mondogatja mindig ingatlan, meg bitcoin, a harmadik már nem is tudom hirtelen, mi gondolom tőzsdei részvény, vagy ilyesmi, vagy technológia, abba fektetés, akkor hogy menjen utána mindenki a szemináriumára külön előadásra fizessen elő. Úgy ennyi volt ebben a részben, mert remélem hasznos volt, itt az inflációval kapcsolatban plusz infókhoz jutott mindenki. Jó, és akkor annyi, hogy 46, jó, hogy már nagyon határesetben vagyok. Kezdeni kell a híradót 6-kor, hát lehet, hogy 5-10 percet kések most így, mert jó, mindegy, lehet, hogy nem konkrétan 6-kor fog kezdődni a híradó, 5-10 perc késéssel, 4 órával a fent se tudja, de sietek, ahogy tudok, mindjárt jövök azzal is. Sziasztok, kérdés nincs, jó, ezzel meg vagyunk, akkor egyelőre csákesz, és akkor jövök mindjárt egy 4 óra, maximum fél órán belül a híradóval is. Addig is további szép napot mindenkinek, sziasztok!